Jó. Oké. Jó, akkor hát sajnálom, hogy most vége van, mindjárt, pár perc múlva. I'm sad that it's over soon, in a few minutes. De majd még folytatjuk, hogyha lelkesek vagytok. But we will continue if you're enthusiastic. Igen? Jó. Om Gyánati Mirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Dadati Svapadantikam Vandeyam Shri Guru Shri Yutapada Kamalam Shri Guru Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatam Vitam Tam Sajjivam Sadvaitam Savadhutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakam Vitamscha Namo Vishnu Padaya Krishna Preshtaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Sarasvate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Namo Vishnu Padaya Krishna Preshtaya Bhutale Shrimate Bhakti Siddhanta Sarasvati Namine. Igen, megyünk tovább. Shri Varshavanavi Devi Daitaya Kripabdaye Krishna Sambandha Vigyana Dayane Prayabhave Namaha Madhurojvala Premadya Shri Rupanuga Bhaktidam Shri Gaura Karuna Shakti Vigrahaya Namostute Namaste Gauravani Shri Murtaye Dinatarine Rupanuga Virudha Bhasidhanta Dhanta Harine Namo Gaura Kishoraya Sakshat Vairagya Murtaye Vipralambara Sambodhe Padambojayate Namaha Namo Bhakti Vinodaya Sachitananda Namine Gaura Shakti Svarupaya Rupanuga Varayate Gaura Virbhava Bhumestvam Nirdesha Sajjana Priyam Vaishnava Sarva Bhauma Shri Jagannatayate Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhaivacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvise Namaha Panchatatvakam Krishnam Bhakta Rupa Svarupakam Bhakta Avataram Bhaktakyam Namami Bhakta Shaktikam Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Aradha Kanta Namostute Jayatam Suratopan Gaur Mama Mandamatergati Matsarvasya Padam Bhujao Radha Madana Mohanao Divyat Vrindaranya Kalpadrumadao Shrimad Ratnagara Simha Samastao Shrimad Radha Srila Govinda Divo Preshtalibi Sevyamanam Smarami Shriman Rasa Rasarambi Vamshiva Tatatastita Karshan Venu Svair Gopir Gopinitaya Shri Estuna Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Shri Priye Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Oké. Kedves bakták. Dear devotees.
Akkor még egy kicsit fogunk ma folytatni. We will continue today. Tegnap este beszéltünk, We talked about last night hogy miért Vrindában, about why Vrindavan, miért nem más szent helyek, not other places. mi a különbség mondjuk a Vajkunta és a Goloka között. What's the difference between Vaikunta and the Goloka? Mi a különbség? What is the difference? Igen, személyes. The mood, the person, the closeness. Nagyon jó. Igen, a hangulat személyesebb, közelebb. Igen, van fő 4 tulajdonság, There are 4 principal attributes ami különi teszi Vajkuntat minden más lelki világbolygókról a Golokát. that differentiates Vaikunta, all the planets of the spiritual world, aside from Goloka Vrindavan. Általában ábrázolnak egy ilyen térképet lelki világról, ki már látta. Usually a map is illustrated of the spiritual world. Who has seen it before? Igen. Ugye van, ahol bekerülünk lelki világba, először ott vannak, ahol mindenhol Brahma Jyoti, First, when you enter the spiritual world, everywhere you find Brahma Jyoti. aki azok a rossz bakták, So are bad devotees akik mindig arra vágynak, hogy hagyjanak már békén, who are always desirous to be left alone. ne zaklassanak, Stop bothering me. az bekerülnek Brahma Jyotiból, ott fognak unatkozni. They will arrive to Brahma Jyoti where they will be bored. Békén hagyva lesznek, nem fognak zaklatni. They will be left alone. No one will bother them. Iszonyú unalmas. Hangosan beszélni, fordíts. Iszonyú unalmas. It's insanely boring. Hát vannak, akik erre vágynak. There are certain people who are desirous of this. Akkor utána van Vajkunta bolygók, ott a Brahma Jyotik között vannak bolygók. Then there are the Vaikunta lokas amongst the Brahma Jyoti. És akkor ott van Aishwarya Bhav, There is Aishwarya Bhav, tökéletes szolgák, tökéletes Isten, perfect servants, perfect God. szabályosan énekelnek mantrákat. They are perfectly chanting hymns. Hát akarjátok bonyolítani az életet, lehet tanulni mantrákat. If you really want to complify your lives, then you can study all these mantras. Aztán eredményként el lehet menni Vajkuntára. And as a result, go to Vaikunta. Akkor egy kicsit beljebb megyünk lelki világba, When you travel more inside, akkor van következő bolygó rendszer, next planetary system, ez a Ayodhya. Ayodhya. Ott már egy kicsit bensőségesebb hangulat, mint a Vajkuntán. It's significantly more intimate mood there compared to Vaikunta Loka. Ott már lehet valamilyen szinten barát kapcsolat, At that level, there's a certain extent to which you can have a friendly relationship. That's it. de ez a barát olyan, hogy Rámának mindig igaza van. But this friend is in the mood that Rama is always right. Ő nyer. He's always winning. És a hangulat, ami ott uralkodik, annak a neve Maryada. And the mood that dominates there is called Maryada. Transzcendentális rend. It's transcendental order. Tökéletes férj, tökéletes király, Ráma, Perfect husband, perfect king. és akkor a bakták, tökéletes szolgák, barátok, és egy felesége van csak. And the devotees are perfect servants, friends, and Rama has one wife only. Ekapatni, Ekapatni, csak egy feleség, only one wife. Svakiya rasa, ez azt jelenti kapcsolat csak a saját feleségemmel. Means relationship only with my own wife. És hogyha megyünk tovább, beljebb, lelki világba, If we travel more to the center, akkor ott van a Goloka. there is Goloka. Persze még van Mathura is, de mi megyünk Golokába.
Of course, there's also Mathura, but we are aiming for Goloka. De Mathura és Goloka azért van eléggé jó különbség. There's a significant difference between Mathura and Goloka. Mondjuk, hogyha Ayodhya után Mathurába megyünk, For example, if after Ayodhya you go to Mathura, ott már legalább, hogyha nézzünk Krishnát, az már nem ekapatni, nem egy felesége. at least if we look at Kṛṣṇa, it's not Ekapatni, he doesn't have a single wife. Mathura Dvárakán, ott már 16.108 ma minimum. He's Lord in Dvarka, and it's 16,108 minimum. De mégis Aishvarya uralkodik. But still, he's ruling in Aishvarya. Tehát általában mindenki igazat mondja, az összes felesége mindig adja igazat Krisnának, nem vitatkoznak. Usually all his wives are giving him his right. Isten mens, hogy valamit elutasítsanak Krisnának. Akkor azt gondolják, akkor el fognak veszíteni. They are afraid that if they reject something from Kṛṣṇa, then they will lose him. De mondjuk mindig éreznek, hogy el van veszve, But actually, elveszítették Krisnát. they are always feeling that they have lost Kṛṣṇa. Megér, mert egész éjszaka Kṛṣṇa a varázslagopiknak a neveket sorolja fel. Because throughout the entire night, Kṛṣṇa is naming calling the names of the Vrajagopis. Ezért ott az életük azzal múlik, hogy, vagy az abban áll, hogy valahogy próbálnak magához kötni Kṛṣnának a figyelmét, valahogy elégedettet tenni, de sose sikerül. Therefore, in the center of their lives is them trying to attract Kṛṣṇa's attention, but it never fully succeeds. Persze kapnak Kṛṣnától szeretetet, They receive love from Kṛṣṇa, de mivel az ők szeretetjük nem olyan erős, mint a gópiki, ezért ők se kapnak olyan ezt az erős szeretetet. but since their love isn't as strong as the gopis, then naturally they don't get the same type of love. De van sok jó, például Vajranáp király, Kṛṣna dédunoka, There are good examples, like Vajranapkirai, the great grandson of Kṛṣṇa. ő is egy Dvárakának a feleségének a gyerekének a gyereke. He's also the child of the child of the child of a wife from Dvarka. És ő újraépítette Vrindávát. Na, amikor elmegyünk Vrindávonba, ezeket ott mesélek. And he rebuilt Vrindavan. And when we'll go there, I will tell you all these things. Igen, szóval ő újraépítette. He rebuilt Vrindavan. Szóval vannak jó dolgok is. So there are certain good things. De az igazi Goloka Vrindavanon ott igazából ott van a Madhurya rasa. But in the real Goloka Vrindavan, there is Madhurya Ras. Ahol mindenhol más, én vagyok Kṛṣnái, de a Goloka Vrindavanban Kṛṣna az enyém. Everywhere else is the mood of I am Kṛṣṇa's, but in Goloka Vrindavan, Kṛṣṇa is mine predominates. És ez a különbség mindenhol, hogy van ez a Madhurya. And that is the difference compared to everywhere else, that this Madhurya exists. Ezért úgy mondják, hogy van 4 fő tulajdonság. Therefore they say that there are 4 main properties. Ami Kṛṣna Golokába megkülönbözteti minden más inkarnációtól. That differentiates Kṛṣna's incarnation, Kṛṣna in Goloka from all other incarnations. Majd, hogyha olvassátok Odaadás nektárját, akkor fogtok látni, hogy 64 tulajdonsággal rendelkezik Kṛṣna. When you read Nectar of Devotion, you'll see that Kṛṣna has 64 properties. A többé mindegyik más, maximum 60-nal. All the other incarnations are able to have 60 of these maximum. És ez a 4, ez úgy hívják, hogy Venu Madhurya. This 4 is called Venu Madhurya. Ez azt jelenti, hogy az édes játék a fuvalán. Means that sweet play on the flute. Rupa Madhurya. Rupa Madhurya. Ez azt jelenti, hogy az ő nagyon szép, édes formája, hogy hogyan ott öltözik. Mindjárt már beszéljünk egy kicsit arról.
It means his very, very sweet form, for example, when he is getting dressed. A lila madúrja, az az édes kedvtelések. His sweet pastimes. És mi a negyedik? Prema madúrja. Yes! És a különleges szeretet édessége, az csak Vrindāvanban van. And the unique sweet taste of love only exists in Vrindavan. Igen, minden más, Nrsimhadev, ő neki nincsen ezek a madúrják. So Nrsimhadev doesn't have these maduryas. Hát, ha elkezd nyilvánítani, If he's displaying, elkezd fuvolázni, he starts to play the flute, akkor Krishnává fog változni. he turns into Krishna. Nem tud megmaradni Nrsimhadevként. He cannot stay Nrsimhadev. De aztán Nrsimhadevnek egy kicsit vacálja néha kavarodik, But sometimes some Vatsalya rasa is mixed in with Nrsimhadev, ez a szülői szeretet. the parental affection. Ugye, amikor Prahlād Mahārāja odaült az ölébe, When Prahlād Mahārāja sat on his lap, akkor Nrsimhadev beleszagolta, mint az apa fiának a hajába, then Lord Nrsimhadev smelled the top of his head in his hair like the fathers do to their sons. és gondolta, hát nekem nincsen szüleim, And he thought, I don't have any parents. oszlopból jöttem ki, I came out of a pillar. jó lenne egyszer, hogy én így apukámnak ölébe üljek. It would be so nice for me to at once sit in my father's lap. És akkor így, amikor így élvezte Prahlād Mahārāját az ölébe, mint a fiát, And thus erre gondolt, when he was enjoying having Prahlād Mahārāja in his lap as his son, he was thinking, akkor durrongott. he was purring. Ez volt a hangulata. That was his mood. Visszament lekélel, beeltűnt. Ha? Hát csak vicceltem. Azt tegnap már nem fér bele még egy nagyon rövid történet. Short story won't fit. Yesterday didn't fit, a very short story. Ez, hogy ugyanakkor megérteni ezeket a témákat és értékelni, ez azt jelenti, hogy ha valaki képes ezt nagyon értékelni és érteni, ez azt jelenti, hogy nagyon érdekel ezek a témák. To actually understand and value these topics, it means that they are of very big interest to someone. Ez azt jelenti, hogy megkaptunk baktáknak, meg a Rádhisyámnak a kegyét. It means that we have received the mercy of the devotees and Radhishyam. Mert máshogy nem lehet, nem tud érdekelni minket. Van Isten, kész. There's no other way. Otherwise we are neutral. We think that there is God, okay, there's God. Megyek, könyvet osztok, I'll go distribute books. kirtán, prasádam, viszlát. Kirtan prasadam, goodbye. De hogyha még ezen kívül még ezeket halljunk, és belül van ez az értékelés és hála, akkor ez Rádhisyám, bakták, guru kegye. But if besides all this we hear these things and we have a deep sense of value inside and gratitude, then that means we have received the mercy of Guru, Krishna and devotees. Miért? Why? Mert ez a téma, a Madhurya Rasa már nem logikus. Because this topic of Madhurya Rasa is beyond logic. Addig minden rendben van, oké, az Úr Nárayán teremti, fenntartja, vágyakat teljesíti, az mindenki érti, nem? Up until that point, it is all right. There is Lord Narayan, he's creating, he's sustaining and all. Teljesíti a vágyakat. He's fulfilling desires. Ez érthető, ez természetes. That is, hogy ilyen Isten. That is natural, that's what God is like. Én már tegnap észrevettem, a tolmácsoknak jobb nem menni.
I noticed that Mielőtt fordítanak, mert komában vannak. it's better for translators to not take food before. Így lehet érezni, hogy mint a régen a kazettás magnó. Because Igen, mikor lemerült az ember, akkor így így megy a fordítás. Oké. Igen, ezek nem lehet érteni, mert ott merev elképzeléssel ki Isten, oda már nem tud belenyúlni a Goloka Vrindavani hangulatába. it's impossible to understand because one who has a stiff understanding of God cannot access the Goloka Vrindavan mood. Ez azt is jelenti, hogy ha Istennek olyan kell lenni, amit én gondolom, hogy ilyen lehet. This also means that God has to be as I think He is. És hogyha nem tudok így gondolni, hogy ő ilyen lehet, akkor az már nem lehet Isten. And if I cannot think in this way that He can be like this, then that's not God. Oké, minden fűszál nem mozdulhat az ő akarata nélkül, Okay, I understand that no blade of grass can move without His will. félelemből fúj a szél, From fear of Him, the wind blows. ez egy érthető. This is all understandable. De az, hogy neki otthon hiányai vannak, és elmegy lopni, mert éhes vagy valami vajat, But the fact that he's missing something at home and he goes to steal some butter because he's hungry, akkor megtalálják egy kutat fiúkkal, he finds a well with the boys, Isten kiabál a kutba, hő! and God is yelling in the well. Hát ki fog mondani, hogy ez Isten? Kicsit komolytalan, nem? Who's going to say he's God? It's a bit ridiculous. És ezt csinálja Isten. Kiabál kutba a barátokkal együtt, mindenki. But that's what God is doing. He's yelling in the well, and all the friends are there. És közben néznek, hogy nincsenek a felnőttek körbe. And then they're looking whether there are adults around. Azért néznek, mert utána akarnak más ehót hallani, Mit szeretnének? csúnyákat mondanak a kutba. They're looking around because they're saying they want to say bad things into the well. És nem akarnak lebukni, hogy nincs senki, akkor oda mondanak valami csúnyát. They don't want to be caught, És akkor visszhangzik. looking for the echo of the bad words. Aztán, mint a gyerekek, amikor nincsen büntetés, akkor egyre elveszítenek a korlátokat. When there is no punishment, the children are losing their boundaries. Akkor már Kṛṣṇa néz, még mindig nincs senki, akkor kezd köpni kutba. Then Krishna is looking. If still there is none, then he starts spitting in the well. És ahhoz, hogy ebből most nem lesz semmi büntetés, mindenki izgul, ez az, Kṛṣṇa, jó csináltál. And then just not having any punishment, they're just getting more and more enthused. És már olyan bátor lett a Kṛṣṇa, hogy belepisilt a kutba. Krishna became so brave that he even passed urine in the well. És ezek az a Vaisnavak azóta imádnak ezt a kutat. And ever since then, the Vaishnavas are worshipping this well. Na ez már nagyon, meg nem is beszéljünk a gópik is Kṛṣṇa. We haven't even talked about the gopis. Szóval ez nagyon mély. It's very deep. És aki ezt tud értékelni, az tényleg szerencsés. And one who can actually value these things is very fortunate indeed. A Durvāsa Muni nem volt olyan szerencsés. Durvāsa Muni wasn't so fortunate. Hát, hogy nemrég meséltem. Maybe I told the story not so long Egy ago. nagy jogi, nagyon tiszteletre méltó, misztikus képességekkel rendelkező, Great mystic yogi with lots of abilities. és valahogy ennek az aszkézáknak az eredményeképpen Vrindávánba eljutott. Ez a jutalma volt, hogy ő eljutott Vrindávánba, mert annyi sok szent életet gyakorolt. Somehow, as a result of his many saintly lives of penance and austerity, he reached Vrindavan. És akkor ott leült, He sat down, meditált, he was meditating, aztán látja, hogy távol
futkároznak kisfiúk egymás után. He sat down and then he saw that there are little boys chasing after each other. És mivel ő egy szent ember volt, a szívbe értette, hogy az ott abszolút igazság. Since he was a saintly person, his heart understood that that was the absolute truth. Maga a Brahman. This Brahman himself. Csak az nem bírta összerakni, hogy van, hogy egy kisfiú, hogy először kisfiú formában Brahman, azt nem értette, ez mi van. But he just couldn't comprehend how it is that first it's a little boy in the shape of Brahman. És ez a Brahman fogja a homokot, And this Brahman is catching the sand, odafut a kisfiúhoz, running up to another boy, fejére dobja, és azt szalad el. and throws it on his head and runs away. A másik meglátta, fogta a homokot, szalad Brahman után, The other saw, grabbed the sand and ran behind és Brahman. utána neki, gyorsabb Did the voltam, same. mint te, és I akkor was faster, elszaladt. haha. A Durvása Muni így nézi, és akkor egy kicsikét lefagyott a szoftver. Durvasa Muni was looking and his software blocked. Szó szerint nem bírta, ez most hogy He van couldn't ez? comprehend. A Brahman homokat dobálja egymással, vagy mi van? So what is this Brahman doing, throwing sand at each other? És akkor ők így szaladtak, és egyre közelebb, és akkor teljesen hozzájutották a Durvása Munihoz. So they were running, and then as they got closer, they got too nearby Durvasa Muni. És akkor észrevettek, hogy ül a Babaji, akkor Kṛṣṇa és egy pár barátja odafutott gyorsan hozzá. And they saw that Babaji is sitting there, and Kṛṣṇa and some of his friends ran up. Babaji, ugye látta, hogy én voltam gyorsabb, én gyorsabban neki dobtam a homokat a fejre, és elszaladtam, ugye Babaji? Babaji, you saw that I'm faster, and I threw the sand on the head of my friend faster. Was it me? És erre az abszolút Brahman is odajön. Ugye, hogy nem így volt, ugye, hogy én aztán megelőztem őt, és én dobtam neki több homokot. And then the absolute Brahman came like, did you see that it was not right what he said? I was the first one, and I put even more sand on his head. Kész. Vírus. It's blocked. Ez nem tudta szólítani, pislogni, semmit. He had no idea what to do. He couldn't blink. Mi van veled, Babaji? What is wrong with you, Babaji? És akkor ez az abszolút igazság Brahman felmászott a nyakába, Absolute truth, Brahman climbed on his neck, próbálta, fogta a haját, egy tried to kicsit play with his hair, lemászott, fogta a szakállát, climbed down, played with his beard. Babajival nem lehet játszani, és elszaladták. We cannot play with Babaji, let's go. És akkor erre, hát nem tudom mennyi idő után, de valamikor csak magához térte. And I don't know after how much time, but they got to their... Felállt, azt mondja, ez egy kicsit nekem sok volt most. So Durvasa Muni stood up and said, wow, that was a lot. Majd máskor inkább valamikor egyszer, ha valamikor egyáltalán jövök vissza, és akkor ott hagyta a Vrindávat, és elment gyorsan. I'll come back some other time if I ever come back. And then he left Vrindavan. Szóval ne vegyünk ezt természetesnek, amit nekünk hozta Prabhupád. Don't think it natural what Prabhupada brought to us. Nagy jogik nem képesek megérteni. Because great yogis cannot understand. Még a Gaudiya Sampradájában se. Nem a Gaudiya, hanem a Madhava Sampradájában. Even in the Madhva Sampradaya. Szóval nem tudják, hogy Madhurya Rasa az a leg. They don't understand this Madhurya Ras. Mert csak van egy történetet, amit gondoltam elmesélni. I had a story that I was thinking to tell. Lehet most ezt elmesélek. Nehogy, mint tegnap jártunk. So I will tell it now. Hoztam slókákat, aztán meg se kezdtünk. Yesterday I brought some shlokas and we didn't even start. Jó, akkor lehet, hogy most tesz inkább utána más dolgokat. Okay, let's prioritize this.
akkor a Venu Gita, sok szép, csodálatos történet van. Reading from the Venu Gita, which has lots of wonderful stories. Mik ezek a történetek? What are these stories? Ez egy meditáció These are meditations azokra a baktákra, akik szeretik Kṛṣṇát, about those devotees who actually love Krishna, arra a szeretetre, and about that love. arra meditálunk, igen, mikor olvasunk Venu Gitát. We are meditating on that love when we are reading Venu Gita. Mert a Kṛṣṇának a szépsége Because Krishna's beauty az a szerető szemébe van. Aki szeret Kṛṣṇát, ő tud látni Kṛṣṇának a szépségét. Krishna's beauty lies in the eyes of the one who loves him. Van egy ilyen érdekes dolog, hogy minden anyukának a gyereke a legszebb gyerek a világban. There's this interesting thing that every mother's own child is the most beautiful child in the world for her. Hogyha így a szépsége versenyként megnéznénk, nem biztos, hogy megnyerne mindenki. If we would look at the modeling competition, it's not certain that all of them would win. De anya, aki nagyon szereti a gyereket, But mother who truly loves the child, ő a gyerekében látja, ő a legszebb. he sees within the child that he is the most beautiful. Szóval a szépség a szeretetbe van. Beauty lies within love. És ezért a Venu Gita is fel van építve, hogy itt mindig valaki mesél Kṛṣnáról. Therefore, Venu Gita is also built up in a way that someone is talking about Krishna. De ha egy kicsikét pontosítsunk, mindig valaki mesél. But if we make it more accurate, every time there's someone telling the story, Ez azt jelenti, mindig csak gópik mesélnek, it means that there are always gopis, csak ők váltják egymást. but they're exchanging each other. Akkor így rejtésen lehet mondani, mindig valaki mesél Kṛṣnáról. You can be mysterious and say someone is always talking about Krishna. De miért gópik? But who? The gopis. Mert ők legjobban szeretik Kṛṣnát. Why? Because they love Krishna the most. Legjobban látják szépséget benne, They see his beauty, ezért amikor ők mesélnek, ennél magasabb mesélés nincs. therefore when they are talking, there is no higher. Ezért ez a tökéletes. Therefore it's perfect. Hát, hogyha még a fő gópi mesélne, Radharani, akkor az még magasabb. Just imagine if Radharani herself, the main gopi, would tell the stories. That De would be even vannak olyan helyek, ahol ő mesél. And there are some parts where she tells stories. Igen, szóval gopik általában nagyon éreznek magukat szerencsétlennek, mert nem tudnak egész nap lenni Kṛṣnával. Gopis usually feel very unfortunate because they cannot spend their entire day with Krishna. És ezért nem tudnak sok mindent csinálni. Therefore they cannot do a lot of things. Olyan elkülönésben vannak napközben, They're in such mood of separation during the day. hogy néha forralja tejet, Sometimes they're boiling milk, stirring it. és el van merülve Kṛṣnára emlékezetre, He's so absorbed in remembering Krishna hogy fut a tej, that the milk is overflowing. ő kever, It's mixing. és nem lát. She cannot see. Prabhupád mondja, na ez az Smaranam. Now this is Smaranam. Ez a legmagasabb jogik. This is the highest stage of Vagy yoga. elindult a házból valahova, kimegy az udvarba, megy, Leaves the house, leaves the garden and just goes somewhere. és akkor megy, aztán csak így útközben megáll, és akkor áll. And just stops on the way. Meg Kṛṣnára emlékszik valami. Remembers Krishna. Szóval és akkor állandóan valami ilyesmit csinálják. That's usually what they do. Igen, ők a legtökéletesebb jogik. They are the most perfect yogis. És ahhoz, hogy egy kicsit enyhítsenek hiányt, In order to be able to ease this pain, akkor nagyon gyakran kis csoportokban együtt találkoznak, they have to meet in small groups.
És akkor sorba egyik más után mesélnek Kṛṣnáról, most mi történik. And each and every one of them is just telling stories about Kṛṣṇa. És sokszor látnak, mi történik. And they often see what's happening. Szóval, hogy mondjunk, live, online dolgokat beszélnek. They are speaking live online things, live streams. Ami történik valahol legelőbb. És akkor elkezdjünk estével. Este, mikor Kṛṣna jön. When the night comes and Kṛṣṇa comes, általában este délután nagyon nagy boldogság van Goloka Nandagramba, akkor már Nandagramba van. Generally in the evening there's a great joy in Nandagram. És mielőtt még visszajön legelőről, akkor már olyan nagy öröm, mert mindjárt fog hazaérni, és akkor ez hatalmas nagy boldogságot okozza baktáknak. Before he even arrives from the pasturing grounds, there is already great ecstasy building up because it causes such great joy to the devotees to have him soon return. Így minden este fesztivál van. Therefore there is a festival every evening. Nanda Mahārāja, főszervező, ki a főszervező? Who is the main organizer? Yasoda, mama. Ő a főszervező. Nanda Mahārāja segít, de minden Yasoda mama. Nanda Maharaj helps, but everything depends on Mother Yashoda. És akkor meghívnak a legjobb szakácsokat, a zenészeket, táncosokat, mindenkit. Mert mindjárt jön legelőről Kṛṣna. And they invite the musicians, dancers, the best ones, because Kṛṣṇa is to come soon. És akkor jön Kṛṣna, az most kihagyom pár részletet, mert ez majd kimennek várni, amikor látnak, hogy jön, és azt kihagyunk egy kicsit. And Kṛṣṇa comes, I'm jumping over a few details as they are waiting. De lényeg, amikor megérkezett, akkor nagy lakoma, boldog, mindenki, nagy fesztivál van, kirtán. The point is that when he arrives, everyone is excited and there is huge festival and kirtan. Majd Vrindāvanban, mikor leszünk, majd párszor estenként elmegyünk egy pár templomba, és fogtok látni, az mai napig történnek ezek a dolgok. When we'll be in Vrindavan, you will see when we attend a few temples in the evening that these things happen to this day. Brisbászik egész nap dolgoznak. Brijbasis are working all day. Délután gyorsan hazamennek, megfürödnek, és legszebb ruhát felvesznek, nagyon szépen feldíszítve. They run home in the afternoon to get dressed in the nicest clothes. Matajik gyönyörű szép szári, Mataji's in beautiful saris ékszerek, with jewels, ornaments. tilak, minden. Prabhuk is felvesznek szép kurtákat. Prabhus put on nice kurtas. Sajnos Indiában ott Prabhuk egyre kevesebb jár Vaisnava ruhába. Sadly, there is less and less Prabhus walking in Vaishnav clothes. Hát az a Kali Yuga. Just wear pants. De Matajik tartják a frontot. But Matajis are keeping up the front. És akkor ott két és fél órát ott vannak a templomban, fesztiváloznak, mert Kṛṣnával találkoznak. So they're there for 2.5 hours in the temple with Kṛṣṇa having a festival. Az nagyon jó látni ilyeneket. It's very good most to is see. van. És akkor meddig megy ez az esti fesztivál? How long this festival is going for? Hány óráig? Until when? Ameddig Kṛṣna nem fog ásítani. Just until Kṛṣṇa yawns. Mikor Yasoda mama észreveszi, hogy Kṛṣna ásított, When Mother Yashoda sees that Kṛṣṇa yawns, nagyon szépen leállítják a fesztivált, mindent. they stop the festival nicely. Mindenki megy haza. Everyone goes home. Kṛṣnát felkísérnek az ő emeleti szobába. They accompany Kṛṣṇa to the room on the floor. Becsukják, lefektetik az ágyba, becsukják az ajtót, és 2 őrt raknak az ajtó előtt. Put him to sleep, close the doors, and put 2 guards in front of the door. Miért raknak őröket? Why do they put guards? Nem mindig el szokott szökni. Because he's always breaking loose. Táncolni egész éjszaka. To dance all Tudjunk, night. ki kell. But we know with whom.
Hát hiába vannak örök, a balkonon is szokott elszökni. So much for having guards, he can escape through the balcony. Azt majd elmesélek, mikor Imlitánál leszünk Vrindávanban. Hol leszünk, Maharaj? Imlitánál. I will tell this story when we will be at the part of Imlita in Vrindavan. Ezt az éjszakai dolgokat. All these nightly things. Most megyünk reggel. Itt a reggel, This is morning time. és Kṛṣṇa alszik, Kṛṣṇa is sleeping. és van különbözőféle ébredés. There are different types of awakenings. Valamikor a barátok már kiabálnak. Hé, barátunk, kelj már fel, hasra süt a nap. Sometimes the friends are yelling, "Hey friend, wake up, the sun is on your belly." Meséli Sādhana Mahārāja, valamikor bemásznak az ablakon hozzá. Sometimes they even climb in the window, as Srivara Maharaj is telling. A Madhumanga besétál már valahonnan banánnal vagy a mangóval a kezébe, Madhumanga walks in with a banana and a mango in his hand. és valamikor bemásznak hozzá az ágyába a barátok. And sometimes they walk in on him to his bed. Valamikor Yashoda mama megy ébreszteni. Sometimes Mother Yashoda goes in to wake him up. A Venu Gitában ezt a részt ki van részletezve. This is very intricately explained in the Venu Gita. Amikor megy be a szobájába, és látja, hogy nagyon gyönyörű, szép ágyon alszik Kṛṣṇa, When she enters the room and sees that Kṛṣṇa is sleeping on a beautiful bed, és a fekete hullámos hajja, az itt le van, így ki van, így szét van dobálva, mondjuk így az ágyon, feje körül, with his curly black hair all thrown all over the bed around his head. Aztán tudjátok, a Damodar Jananiban ott egy másikféle ébresztés van. Perhaps you know in the Damodar Janani there's a different type of an awakening. Kṛṣṇa megjátsz, hogy még alszik. Kṛṣṇa is still playing that he's still asleep. De lényeg, hogy akkor belejön Yashoda, és leül az ágyára, Point is that Mother Yashoda szélére. comes in and sits down on the side of the bed. Jaj, Sisarádhásana Szundar ki, jaj! És akkor elkezd szólni hozzá, kedves kisfiam, kelj fel, And starts telling to him, "My dear son, please wake up. már nagyon várnak rád a tehenek. Cows are really awaiting you." Általában Nandagrámba, ameddig tehenek nem kapnak reggeli darsant, addig nem adnak tejet, hiába fejnek őket. Usually in Nandagram, cows don't give milk in the morning until they take darshan. És akkor Kṛṣṇa akkor kezd ébredni, amikor hallotta anyukájának a szavait. Kṛṣṇa starts to awaken when he heard his mother's words. Ilyen öklökbe kicsit vannak szorítva kezei, His hands are pulled in fists, és akkor kezd így nyújtózkodni. and he starts to extend. Akkor utána, amikor nyújtott egyet, akkor Sādhana Mahārāja meséli, hogy első, amit ad rögtön neki, ennivalót, amikor még ágyban van Kṛṣṇa, After stretching, Maharaj is explaining how Mother Yashoda gives him immediately some food, some prasadam, sűrített tejet, condensed milk, hogy legyen energia. so he has some power. És akkor egy kicsit dörzsölte a kezét, akkor kis sűrített tej, Then he wiped his hands and took some condensed milk. és akkor elmegy Gosalába. Then he goes to Goshala. A tehenek, mikor elkezdtek meglátják Kṛṣṇát, akkor nagyon boldogok, mindenki. The cows, when they see Kṛṣṇa, they are happy. És Jogamája csinálja olyan elrendezést, hogy minden 900 000 tehén azt gondolja, hogy Kṛṣṇa csak előttem áll, és csak engem néz. And Yogamaya is making the arrangement that all the 900,000 cows think that Kṛṣṇa is only in front of me and is only looking at me. És akkor így Kṛṣṇa egy körbesétál egy kicsit, valakinek így az órát így, valakinek itt a fején megvakarja. Kṛṣṇa walks around and scratches the nose, the top of the head of the cows. És akkor rögtön adnak a tejet, They instantly give milk. és akkor megy fürödni. And he goes to take a bath. Akkor a tegnapi ruhákat leveszi róla Yashoda mama, So Mother Yashoda takes off the clothes from yesterday,
és földre dobja. and throws them on the ground. Ez fontos. This is very important. A Kṛṣṇának a ruhája Kṛṣṇa testjének az illatával át van itatva. Krishna's clothes are surcharged with the smell, the fragrance of the body of Krishna. A Kṛṣṇa testnek az illatának a neve Čatursāma. The fragrance of the body of Krishna is called Chatursama. Pézsma, aguru, szantál és kámfor. Hogyha valaki ezt össze tud keverni, akkor megszagolja, és fog érezni, mi a Kṛṣṇának a testnek az illata. There are these four ingredients, including sandalwood and camphor, and if you mix these four things together, you can actually experience what the fragrance of body of Krishna Pézsma is like. és a aguru. Pejshma and aguru, Szantál, camphor. kámfor, pézsma, aguru. Santal, camphor, musk, Az a pézsma, aguru. aguru. És mi történik, amikor ledobja földre a ruháját, When he throws his clothes on the ground, akkor a Bhumi Devi magába szívja azt az illatot. Bhumi Devi is sucking in that fragrance Ez minden nap csinálja. every day. És utána ezt az illatot felossza. And then she's dividing this smell. A vrindávani patakoknak adja egy illatnak egyik részét, Gives, fáknak, virágoknak, fűnek, gives one part of the smell to the rivers of Vrindavan, some to the trees, some to the grass. ezért az egész Vraja Bhumi különleges illatokkal rendelkezik. Therefore, entire Vrindavan Bhumi has very unique fragrances. És majd itt is, amikor járunk tavaszon, nyáron, fogtok érezni illatokat. And even here, when we're walking around in Christmas or spring, Az in eredeti summer or spring, illat az Kṛṣṇának a testje, és ennek a részeit fogunk érezni. you will feel these unique smells, and these fragrances will be a part of Krishna's body, and you will feel it around. Ugyanúgy úgy is, akkor most ő megszívta, kiosztotta, hogy ez visszaajánljanak, mikor Kṛṣṇa sétál be a erdőbe, akkor ezek az illatok vissza lesznek ajánlva neki. And these fragrances are distributed in order so that when Krishna is walking in the forest, all these fragrances are offered back to him. És utána fürdetnek Kṛṣṇát, So then Krishna took a bath, és utána, amikor fürdették, utána öltöztetnek, when they made him take a bath, then they dressed him, és a haját szárítják. and they're drying his hair. Csak nincs áram. Nincsen. Az nincs. But there is no electricity. Hanem az agurufának a füstjén szárítják a haját. But they're drying his hair on the smoke of the aguru tree. Igen. És utána a Venu Gitából írják, gopik mesélnek, And after that, in Venu Gita, the gopis are telling hogy amikor díszítve van Kṛṣṇa, that when Krishna is decorated, ezek a díszítések Jasóda mamának a szívéből ömlő nektárból van. that all these decorations are made of the nectar emanating from Mother Yashoda's heart. És nagyon különlegesen néz ki Kṛṣṇa. Krishna looks very special. De kopik mondanak, tudjunk, de valami van más is ezen a napon. Valami extra. But there's something extra on this day that we know of. És akkor utána meséli, igen, utána ők mennek be erdőbe. Then they're, Persze reggelizték, az then, majd egyszer máskor elmesélek, hogyan reggelizik Kṛṣṇa. then I will tell another time the story how Krishna is taking breakfast when they're entering the forest, Mert akkor nem fogunk haladni. because otherwise we won't be able to continue. És akkor, mikor bemennek erdőben, When they enter the forest, akkor ott már a bhakták, a szakhák, a barátok kezdenek ajánlani más
a Vrinda Devi által és az ő segítői, hogy hívják, tündérek által ajánlott ékszereket. So as they're walking in, the friends, the sakas, are starting to offer all the ornaments and decorations offered by the servants of Tulasi Devi, the fairies. Tulasi Devi, Vrinda Vrinda Devi, Devi. ez nem ugyanaz. Vrindában nincsen Tulasi. Ez itt van anyagi világban Tulasi, ott van Vrinda Devi. In Vrindavan, there is no Tulasi. Tulasi Mahārāja is here in the material world. In Vrindavan, there's Vrinda Devi. Igen. És akkor ők a banyán fa árnyékában ott megállnak, In the shadow of the banyan tree, they stop. és akkor kezdenek gopák díszíteni Krishnát, So the Vrindában erdei virágaival, meg mindenféle ebből ékszereket csinálnak. The gopas start to dress Krishna with all the ornaments from the trees of Vrindavan. És akkor azt mondják, hogy végtelen mélység fekete haját pici-pici színes virágokkal, mint csillagokkal az éjszakai égen díszítenek. They're saying that his insanely deeply black hair is decorated by them by flowers as if they were stars. Akkor egyik főle mögé raknak kék lótuszt, Behind one of his ears, they put a blue lotus flower ami úgy néz ki, mint egy hold. that looks like a moon. A másik fő mögé a fiatal mangó rügyeket raknak. And behind the other ear, they put young stems of mango, Azok ilyen, hát olyan, mint a te ruhád, azt mondják, ilyen színű. Ilyen nagyon szépek. which look like your clothes. Rügyecskék. És akkor így These sprouts. díszítenek Krishnát, That's how they decorate Krishna. és még az ő kis, az ő fiatalság ezt a frissítést adja az egésznek. And his youth gives this refreshing to the whole thing. És utána, és ezek gopik egymással beszélnek, egy gopi mesél a többieknek, So the gopis are talking amongst each other. és mondja nekik, And he says to them, éreztek ezeket az illatokat? are you noticing these smells? És akkor gopik, mint a nagy jogik, And the felemeltek a kis órokat, és akkor the gopis as the great yogis, beleszagoltak a levegőbe, és érezték. they opened their nostril and they felt the fragrance. Utána mondja a gopi, After that, the gopis saying, akár lehet nyitott szemmel, akár csukott szemmel, you can do with open eyes or closed eyes. képzeljétek el, és akkor most utána tovább lépnek be erdőbe, Kṛṣṇa és Balarám és a barátai, Just try to imagine Krishna and Balaram and their friends are further entering the forest. Kṛṣṇának a nyakába Vajjayanti virágfűzér, In Krishna's neck, there is a Vajjayanti garland, very long, amelyik mindig így himbálózik a nyakába, amikor ő megy, always swinging from side to side as he goes, mint hogyha próbál elérni a lotusz lábáját, as if it was stretching for his lotus feet. és meg akarja kapni darsant a tulasi levelektől, ami mindig nyugszanak a Kṛṣṇának a lotusz lábánál. And as if it were to receive the darshan of the tulasi leaves that are resting on Krishna's legs. Így erről mesélve a érzelmek fokoznak a gopinál, aki ezt meséli, As they're talking about these stories, the emotions of the gopis are getting more and more intense. és a hangja elkezd csuklani, Their voice starts to fall és bend. csak azt mondja, Kṛṣṇa és a Balarám rendkívül csodálatosak. She's just saying, Krishna and Balaram are so uniquely wonderful. Az ők ruhájuk, az ők ékszerek csodálatosak. Their dresses, their jewelry, they are so wonderful. Az ők barátok csodálatosak. Their friends are so wonderful. A játékai, kedvtelései, tánc, ének szintén csodálatos. Their toys, their pastimes, their dress and songs are so uniquely wonderful. Hadd legyünk egyszer mi is az ő szolgalányai. Please let us once
and for I'll be their maid servants. És akkor nem bírta folytatni. So she just stopped, couldn't continue. Csak így leült egy kis tuskóra, ott volt egy kis fatuskó. Sat down on a tree trunk. A többi gopik nagyon hálásak voltak, és kicsit támogatták őt, hogy nem tud folytatni, akkor elkezdtek ölelni és imogatni. All the gopis were very grateful, and then they started supporting her. De hát kell történjen máshogy, hogyan folytatjunk olvasni, hogyha befejezte a gopi. But it has to carry on. It has to carry on somehow. How Ő can we már nem fog bírni. She cannot carry on. De volt egy másik gopi, pirosba öltözött. But there was a different gopi in red. Ő felemelte kezeit, She raised her hands, gyönyörű, szép, kecses kezeit, magára vonta figyelmét, és folytatta. attracted the attention of all and continued. És akkor mondta, hogy amikor Kṛṣṇa, a Srihari belépett a Vrindāvan erdeibe, When Krishna Sri Hari entered the forests of Vrindavan és hátra nézte, and looked back, hogy a felnőttek nincsenek sehol, that the adults are nowhere, mindenki is körbenézte, everyone looked around, akkor ők elkezdtek úgy viselkedni, mint egy kis elefántok, akiket kiengednek egy kicsit játszani. they started to behave in a way that elephants do, little elephants that they let out to play. És akkor elkezdte Gopi mutatni ezeket a mozgásokat. The gopis started to show these movements. Amikor ezek ugye, és akkor elkezdtek ott táncolni, azt mondja, amikor így elefántokat elengednek, ők a fiúk is elkezdtek játszani, táncolni, egymással játszani. They started to play, they started to dance with each other. Aztán egy páran elkezdtek Krishnát, hogy mondjuk, megjátszani Krishnát. And some of them started to act out Krishna, A gopák, the gopas. amikor látták mindig, amikor Kṛṣṇa Jasoda mama előtt áll, hogy hogyan áll, akkor ők is így játszanak. They always saw how when Krishna is standing in front of Yashoda, how they're playing. És utána, amikor azt is játszolták, mikor dadogni kezd Kṛṣṇa, mikor gopikról beszél. And they also played out how Krishna starts to, és akkor a gopák is így elbújták bokrok mögött, mint gopik csinálnak, amikor így letakarják az hajukat, arcukat, és akkor néznek Kṛṣṇát, akkor gopák ugyanaz. Szórakoztatták Kṛṣṇát ezzel. They also played out how Krishna's words started to stumble when he's mentioning the gopis, and also how, kik takarják az arcukat már? Gopik. How the gopis cover their face when the gopas are seeing them. Igen, hogy hogyan, igen, dadog és remeg, mikor ő anyukájával beszél, Srimati Radharani jelenlétében, akkor hogyan remeg a hangja. And how his voice is faltering when Srimati Radharani is present when he's speaking to his mother. Szóval így kezdenek beindulni a kisfiúk a legelőn. That's how all these little boys start to get going on the fields. Akkor ott elkezdenek mutatni a szemöldök mozgásokat. And they start to show their eyebrow movements. Ami ugye ezek a szemöldök mozgások, az minden jelek. Küldenek egymásnak gopik és Kṛṣṇa. All these eyebrow movements are signs that Krishna and the gopis are giving to each other. Aztán utána tovább fokozódik a hangulat. Then this carries further. A gopák elkezdenek valakik négy közláb szaladni, teheneket játszva. Gopas, some of them are acting out cows running on four legs. Valakik csak elkezdenek egy hemperegni a földön. Some of them are just bathing in the dust. Akkor valakik kihúzzák a nyakukat, mint a bikák. Some of them are extending their neck as the bulls do. És akkor utána még elkezdenek játszani, hogy ilyen vitatkozó játékokat csinálnak ott. And some of them are starting to play out games of argue. A legjobban azt a játékot mutatnak be, hogy megcáfolja Kṛṣṇának a szavakat.
The best is when they're acting out games of trying to negate Krishna. Hogy Kṛṣṇa valamit mondott, akkor ezt meg szoktak cáfolni. So when Krishna says something, how we can negate it? Aztán a mások elkezdenek ott harcolni a botokon. And then the others start to fight on sticks. Valakik mindenféle tárgyakat kezdenek dobálni egymásba. Some of them are throwing objects at each other. Akkor... És vannak azok, akik nem tudom, hogy honnan szedték, ilyen botok, ami rajta, tudjátok, így felmászol, és akkor rajtok jársz, és magasba vagy. Golyalában elkezdtek járkálni. They also started to walk and play on these extension legs. És bármit, amit nem csinálták, táncolták, meg nevettették, ez minden az atyút elégedettségére csinálták. Whatever they did, whatever they laughed or acted out, it was all for the pleasure of Achyuta. És akkor a gópik, mikor ezt hallották, olyan boldogok lették, When the gopis heard this, they became so happy hogy egy hanggal mondtak, Saki! that in one word they said, Saki, A te szavaid olyan nektár, ami lehűti, ami kiszárad, mint egy sivatag füleinket. your words are such nectar that they are cooling our ears as if they were deserts. Kérünk, meséld el előre a különleges táncról, Please tell us about this special dance amelyiket látták ezek a fiúk. that these boys saw. Ezek azt mondja, hogy gond nélküli fiúk. These boys without a worry. Folytatta a gopi. The gopi continued. És akkor mesélte, hogy hogy igen, Sri Kṛṣṇa és a Balarám, ők olyan szépek voltak, ugye már a Jasoda mama őket öltöztette, utána a barátok őket díszítették. Krishna and Balaram were so beautiful. Mother Yashoda dressed them, and then the friends ornamented them. És úgy néztek ki, mint a zafír és gyémánt az arany bevonatba. A barátok az arany bevonatba. They looked like sapphire and a diamond framed within gold that were the friends of them. És nagyon vágyták, hogy most a barátai táncoljanak és énekeljenek nekik. And all of them really desired that their friends would dance and sing for them. Ez minden ősszel történt. Minden ősszel történt. Everything happened in autumn. A Priyasakik Priyasakis megértették Kṛṣṇa Balarámnak a vágyát, understood the desire of Krishna Balaram, és nagy vággyal, hogy elégedettséget nekik okoznak, and with great desire to cause them pleasure, elkezdtek alakítani mindent a tánchoz. they started to arrange everything for the dance. Ott gyorsan kijelöltek Vrindávának a színpadot, They assigned a stage in Vrindavan for Vrindavan. a tapasztalt táncosok előre lépték, The experienced dancers stepped forward. Subal, Madhukanta és Madhuvrata, ők irányították éneket, So these devotees were supervising the singing, supervising. organizing. Ja, jó, meg kicsit hivatalos volt. Vrindávában nincsen supervising. Itt ez olyan kezdett lenni varázslatos, ez a hangulat, ami Gopi elkezdte mesélni, hogy összes Gopi körülötte volt, azonnal közelebb sétálta. The mood became so mystical when she started to tell the story that all the other gopis approached. Hát nem misztikus, nem lehet egy normális szavakat használni. Varázslatos. Magical. Magical, igen. Nem. Misztikus, az mi már reggel meséltünk misztikus jogiról. Most ez ilyen elbűvölő. Na, elbűvölő. Charming. Ez, igen.
akkor Sri Kṛṣna és a Balaram, ők is csatlakoztak, ők úgy néztek, de ők is hozzájuk énekeltek, játszották a hangszereken, ha kell. Sri Krishna and Balaram were also watching, but they also joined and sang and played on És instruments. elindult a tánc, az ének, Kṛṣna is, akkor tapsolnak, énekelnek hozzájuk, vagy csatlakoznak az énekhez, és játszanak valami hangszereken. Dancing began, singing began, and they also clapped, joined them, and played on instruments. És nagyon élveztek, mikor láttak, hogy nagyon gyönyörűen táncoló gopákat, They were really enjoying when they saw the beautifully dancing gopas. és mikor valamilyen nagyon különlegesen szép volt, akkor kiabáltak, Szádu, Szádu! When something was especially uniquely beautiful, they were yelling, Sadhu, Sadhu. És ennek is volt egy hangulata, ami fokozódott. És egyre élőbb és élőbb lett a tánc. And this had a mood that was intensifying and intensifying, and it became more lively. Igen, és mikor egy ilyen nagyon életet érte el a tánc, akkor összes pásztorfiú bele torkolódott a táncba. When it became even more alive, all the cowherd boys just flooded in the dance. Ezek fűzérek elkezdett ide-oda lengni, vagy csinálni. And garlands started to swing from side to side. Turbánok lecsúszták az oldalára, Turbans fell from their head. a ruhájuk már össze-vissza Their álltak, clothes were all over the place. elkezdtek izzadni nagy táncba, They started to sweat in the great dancing. és addig táncoltak, ameddig teljesen nem izzadták meg. And they just danced until they were fully wet from sweating. És Gópi, aki már nem bírta ezt hallva tovább kontrollálni az érzelmeket, hogy ami hatás alá került, And the gopis who couldn't tolerate all the emotions that they were overwhelmed by, akkor kérdezte, jó, meséld el, légy szíves, meséld el, hogy a pásztor fiúk és Sri Kṛṣna, ők mit énekeltek, milyen dalamokat. and she said, please tell us what were the cowherd boys and Krishna singing, what kind of melodies. És akkor mesélő Gopi, hogy a Madhukanta, aki egy kicsit finnyás hangulata ismerve, And Gopi is saying how Madhukanta, who is more finnyas, picky, in a more picky mood. picky mood, nagyon kicsit igen, de amikor ő elkezd kirtánt tartani, akkor nincsen hozzá hasonló. But when he does kirtan, there is nothing in comprehension. És nagyon sok dalamot ő költi, írja meg, vagy találja ki. And he's writing a lot of these melodies. Elkezdte őszt dicsíteni, Vrindávannak a szépségét, He started to glorify the beauty of Vrindavan. Kṛṣnának összehasonlíthatatlan szépségről beszél, énekelt. He was singing and glorifying the uncomparable beauty of Krishna. És amikor a Madhukanta befejezte az éneket, When Madhukanta finished the song, akkor Kṛṣna és Balaram lábra ugrottak gyorsan, Krishna and Balaram jumped up, elkezdtek tapsolni, started to clap. és akkor mondta, kedves barátom, Dear friend, az éneket csodálatos, Your song is- egyszerűen csodálatos. your song is simply wonderful. Így Madhu Mangal is lelkes lett, Thus Madhu Mangal also became enthusiastic. akkor, hogyha jól emlékszem, a piros granátot tartva a kezébe, If I remember nicely, he was beholding a red akkor pomegranate. ő kérte Subáltól, hogy énekeljünk most az ő kedvenc dalamát. He asked Sudam, please now sing your favorite song. Subál kettével osztotta a kisfiúkat órában, Subal made the boys split, és akkor elkezdtek énekelni. and thus they started singing. Giri pujeya vihita kena. Igen, ezt énekeltek. They were singing this tune. És le is írta Sivaram Mahārāja az egész dalamot. Shivaram Maharaj wrote down the whole song.
amikor ezt a szöveget, ezt a dalamot elénekeltek, when they were singing this melody, akkor boldog gópik elkezdtek mosolyogni és tapsolni. then all the gopis started to clap and smile. Lehet, hogy nagyon messze voltak Sri Krishnától, Maybe they were very far from Sri Krishna, de mégis az ők vágyuk hallani az ő kedvteléseket nem volt gyengébb, nagyon erős volt, but still their desire to hear his pastime és ezért minden át tudták élni, mikor hallották. was very intense, so they could live through whatever they heard. Szóval, és utána elkezdtek tapsolni, szóval beindultak egy kicsit, utána kellett kicsit várni, hogy megnyugodjanak. So as they started clapping, they really got surcharged, so they had to wait for calming down. Akkor újra tudták folytatni, hallgatni. Then they could continue again to listen. És a gópi folytatta. So the gopi continued. Mesélte, hogy Kṛṣṇa és a Balarám, ők is nagyon-nagyon jó. Ja igen, és akkor elkezdtek ott mások kisfiúk, akik nem annyira művészetesek, They were telling how the boys who are not so artsy, de akarták Kṛṣṇának örömet okozni ők is táncukkal, but really wanted to please Krishna with their dance. akkor valaki elkezdte utánozni a méhecskéknek az ümmögését, So someone started to mimic the buzzing of the bees. valakik elkezdtek páva táncot táncolni, Someone started to play out the dance of the peacocks. valaki kezdtek, mint a hattyút, így hattyúk, az ő kiáltásokat ábrázolni. Someone was mimicking the yelling of the swans. Valakik elkezdtek a kacsákat, Someone started to mock the ducks. és így akkor valakik, akkor igen, mint a pávák elkezdtek. The peacocks. És amikor Kṛṣṇa észrevette, hogy pávákat mondta, akkor Kṛṣṇa is elkezdte. And when Az úgy, Krishna mint saw egy that they are mimicking peacocks, Krishna also started to move with them. Tekerni, mint egy páva. Twist his head like a Amikor peacock. tekerte egy nyak, akkor így kinyitotta egy nagyra a szemeit, And when he was twisting his neck, he opened his eyes wide open. és mikor ezt látták a gópák, akkor elkezdtek nagyon nevetni, mikor látták Kṛṣṇát, és csatlakozni ehhez a tánchoz. When the Gopas saw this, then they wanted to join to this dance of Krishna's. És akkor közben egyik kíváncsi gópi kérdezte, hogy jó, de te tudnál mesélni nekünk Sri Kṛṣṇának a táncáról? So one of the curious gopis asked, okay, but could you tell us about the dance of Sri Krishna? A többi gópik csatlakoztak. Igen. All the other gopis joined, yes. Kedves barátnőm, mesélj nekünk. My dear girlfriend, please tell us about this Sri story. Kṛṣṇa énekel és táncol. Tell us about how Sri Krishna dances and sings. Akkor volt egy kis csend, There was a little silence, pause, és utána egyik nagyon kecses gópi folytatta. and one of the very Az ő állt, nagyon szépen lebegett a ruha a szélen, a ruhája, one of the very gentle gopis with wind blowing her dress, vörösek voltak az arca a meséléstől, with intensely red cheeks from telling all these stories. de ugyanakkor szemekbe álltak a könnyei, But her eyes were filled with tears, és akkor egy nagyon lassú ilyen kézmozgás fej fölött csinálta, and with very slow hand gestures above the head, és akkor mesélte. continued. Itt van a gránátalma. So there's the pomegranate. Jön akkor a piros gránátalmát kézbe tartva, hogy kezdődik, adománygal megkérte Kṛṣṇa és Balarámot, hogy táncoljanak és énekeljenek. In Madhuvan, beholding a red pomegranate in her hands, asked Krishna and Balaram to sing. És akkor azt mondja nekik, de táncolt, ahogy most barátok nektek táncoltak, énekeltek, most ti is ezt csináljátok.
Just as your friends just danced and sang for you, please now do the same. A többi gópák nagyon lelkesek lettek erre. So all the other gopas became very Elkezdtek enthusiastic. tapsolni és kiáltani. They started to clap and yell. Légy szíves! Please, Énekeljetek! Táncoljatok! sing, dance, Énekeljetek! sing, Táncoljatok! dance. És akkor ehhez a kórushoz csatlakoztak a madarak, a fák, a tehenek, So to this choir, all the trees, the birds, and the cows joined. mindenki, aki ott volt körülöttük, mindenki csatlakozott. Everyone who was around them joined. És akkor még a levelek a fákon, ők is csatlakoztak. The leaves on the trees joined. És akkor énekeljetek, táncoljatok, Please. énekeljetek, táncoljatok. Sing, dance, sing, dance. És akkor utána mindenki olyan lelkes volt, Everyone was so enthused. Kṛṣṇa Balarám is lelkes lett, Krishna Balaram became enthused. akkor megigazították a ruhájukat, mint egy profi táncosok, They adjusted their dresses as if professional dancers, akkor ajánlottak hódolatot, offered obeisances a Bhumi Devinek, to Bhumi Devi, Surya Devnek, Surya Dev, Sarasvatinek, akkor közösségnek is, egymásnak is. and to the community and to each other. Csend volt, gopik csendbe voltak. There was silence. All the gopis were silent. És a szél, And the wind, a szélnek az a szolgálata a Vrádzsába, the service of the wind, ő azért fúj, mert mindig hozza híreket Krisnáról. is blowing to bring the news of Krishna. De már ő elfelejtette mozogni, ő is érdekelt, most mi lesz a tánccal. But even the wind forgot how to move, so due to the dance Csendben of Krishna. voltak a gópik, The gopis were silent, és csendben lett a szél. and the wind went silent. Mindjárt fog táncolni Kṛṣṇa és Balarám. Soon Krishna and Balaram will dance again. És mindenki elkezdte várni, Everyone mi waited. fog történni tovább. What will happen? És van ceremónia mester is And there's a leader of the gopák ceremony. között, Ujjvala. Amongst the gopas, Ujjvala. Ő neki volt egy botja, He had a stick. ő is még egyszer kijelölte határokat a színpadnak, He assigned the limit of the stage. akkor öltöztette, vagy leültette jobb oldalára előre a zenészeket, Set down all the musicians. és akkor mindenki elő volt készítve, ott a zenészek a fuvolákkal voltak, dobokkal, ezekkel a kürtükkel, The musicians were there with the flutes, the drums, the horns. és akkor igen, bal oldalán ültek, egy sorba. They were in one row. És akkor a Ujjvala, aki szervezi Kṛṣṇának a táncot, Ujjvala, who is organizing Krishna's dance, akkor kecsesen meghívta őket a színpadra, gently invited them to the stage és adta jelet muzsikásoknak muzsikálni. and gave a sign for the musicians to start. Kṛṣṇa, Balarám Krishna Balaram ott voltak a színpadon, were at the stage és kecsesen elkezdtek mozdulni. and they gently started to move. Először a szemöldökekkel, First with their szemekkel, eyebrows, utána eyelids, kezükkel és az egész testével. and with the hands and the whole body. Csodálatosan táncot kísérve, Wonderfully accompanying the dance, vagy tánccal akár képsérve a zene instrumenteket, tudom magyarul, hogy mondják, or hangszereket, accompanying the instruments. ők ütöttek ritmust lotuszlábokkal, They were hitting the rhythm with their lotus feet. és ez úgy hangzott. Ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta, ta-ta-tat. That's what it sounded like. És ez volt a Kṛṣṇa Balarámnak ugye a nektár forrása, amikor ők mozogtak és táncoltak szinkronba.
That was the reservoir of nectar for Krishna and Balaram as they were dancing in synchronicity. Nagy boldogsággal egymásra nézték, With great joy, they looked at each other. így lassan, lépésre elmerültek a rasszába. Slowly, step by step, they absorbed in ras. És a haladára meghívta Krishnát, hogy lépjél előre, Haladara invited Krishna to step forward. így előre lépve, akkor elkezdte táncolni az zene ritmusához képes. Stepping forward and started to dance according to the rhythm of the song. És a közönség nagy örömére elkezdte énekelni megfelelő mantrákat. And to the great joy of the community, he started to sing the appropriate mantras. Ezekkel a mantrákkal követte a táncát. And with these mantras, he followed his dance. Tatta tathe drigiti drig thai, drig tathai tha. De utána a Ramanuja a jele alapján, Ramanuja ez a Rámának a öccse, ez a Kṛṣṇa. A Ramanuja jelzés után Baladev előrelépett, és az ő lábcsengők és a ékszerek adták következő hangokat. So to the signature of Ramanuja, which means the little brother of Rama, so Krishna gave a sign to Rama to step forward, and with his jewelry making ringing sound, he stepped forward. Janana jamjat. Ezek az ékszerek voltak, és akkor ennek a lábcsengő, vagy hogy hívják ezt? Bokacsengők utána csatlakozták következő hangokkal. So these were the jewelry, and then the ankle bells continued. Tathaya, tathaya, tathathai, tathaya. És a mridanga nagyon édesen szólt, énekelt. A mridangák édesen énekeltek. And the mridangas were singing sweetly. Drimi, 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 do, do, do. El tudsz játszani? Kṛṣṇa kék ragyogásával beszínezte az egész színpadot. Krishna colored the entire stage with his blue effulgence. Tele, fiatal energiával ő táncolt és énekelt. Full of young energy, he just danced and sang. Dam, dam, drig, drig, chan, chan, nini, nam, nini, nam. Tutuk, tun, tun, gudu, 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 dam. Dram, gudu, dram. Deg, deg, do, do, kiriti, kiriti, dram. Drimi, dram, drimi, dram. A gópák, mikor ezt hallották, akkor elkezdtek tapsolni. When the gopas heard this, they just started to clap, Igen, úgy, ahogy ti. just like you did. És akkor így folytatódott tovább, So it continued, nem változtatva a ritmusát. not changing the rhythm. Baladev megülelte a testvérét, So Baladev hugged his brother, és erre gópák nagyon még jobban örültek az egész táncnak, the gopas became overjoyed. és abban az időben se Kṛṣṇa, se Balaram még nem mentek át a hajvágó ceremónián, ezért gyönyörű fekete hajak úgy lebegtek a táncba, mint a varjúnak a tollai. In this time, nor Krishna nor Balaram went through the haircutting ceremony, so their wonderful hair was floating like the feathers of peacocks. A kihúzva maga elé kígyóhoz hasonló kezét Kṛṣṇa kecsesen táncolt és hangosan énekelt. Extending in front of him his snake-like arms, Krishna charmingly danced and sang. Ai, ati ai, ati a. Annak
jelentősége is van. This has meaning. Kedves Baladev, mennyire szerencsés a földanya, hogy újra és újra megtapasztalja a te transzcendentális rózsaszín lótuszlábának a érintését, ez a A. Dear Baladev, how uniquely fortunate Mother Earth is to again and again experience the touch of your pink lotus feet. És Balarámnak a kristály színű testje úgy villámlott a színpadon. The crystal-like The crystal-like bodies of Krishna and Balaram were like lightning on the stage. És ő is ugye, egészítette ki a saját táncával, a Sri Harinak a táncát, és ő is énekelt. And he was accompanying the wonderful dance of Sri Hari and singing. Tathai, ja. És akkor mondja, ó Kanály, ez igazából te megálltál a földet. Oh Kanai, actually you are the one who stopped the earth. Amikor a kis borjóvá változtattál, és a kisfiúknak a formájába voltál, When you turned everything into small cows. hogy elégedetté tegyél a Vrajslabuminak az anyukájukat. And you turned into a small boy in order to satisfy their mothers of Vrajabhumi. És akkor folytatódik a fesztivál, akkor Kṛṣṇa előhozza a fuvalát, és elkezd fuvalázni tánc közben. So the festival continues and Krishna pulls out the flute and starts dancing and playing. Közben ugye a Balarám odarakja a földre a kezét, Meanwhile, Balaram puts his és feldobja, hogy a kezén állva, egy kezén áll, és akkor feldobja a testét, hand on one hand and stands on his one hand, throwing his body in the air. és ez is egy tánc része. This is also part of the dance. Akkor, amikor fuvalázik Kṛṣṇa, akkor olyan rágák, új rágákat elkezd fuvalázni, ami soha senki még nem hallotta. When Krishna is playing the flute, he's just playing such new ragas that no one has ever heard before. Kṛṣṇa nem hagyja abba a játszása a fuvalán, elkezd ilyen cigánkereken. Krishna is not allowing the flute playing to stop. He starts to do cartwheels. És megint írja, hogy mennyire szépen, hogy a virágok, mint egy fekete arany, elkezd minden szépen, amikor mozognak, nagyon szépen néz ki az egész. Now they're describing how when they're moving, they're like black gold and flowers floating in the wind. Akkor Baladev közben, mikor táncoltak, in the meanwhile, kihasználta a lehetőséget, és levette Kṛṣṇának a lotusz lába alól a port, hogy Kṛṣṇa ne vegyen észre. He used the opportunity and took the dust of Krishna's lotus feet in a way that Krishna didn't És akkor notice. fejre magának tette, Put it on his head. és mindenki kopák láttak, Sādhu. And the Gopas saw Sadhu, És akkor Sadhu. tánccal, mozgással ugyanúgy oda ment, és kiosztotta a maradék port a nézőknek. And with a dancing movement, he went there and distributed Hú, the ez jó remaining dust csináltál! to Ez jó csináltál! audience. You really did well, Reagáltak my a brother. gópák. The Gopas were saying. Mindenki, aki ott volt, Everyone who was there, ugye a nézők között voltak a gópák, a nyulak, az őzékék, amongst the audience were the minden Gopas, állatot ült. the rabbits, the deers, every animal was there. És még a kígyó királya is eljött Even the megnézni king of a the táncát. snakes. Mindenkinek a szíve végül már felvette azt a ritmust a zenének, a Kṛṣṇa Balarám tánccal, és egyé váltak, mindenki egy ritmusban mozogtak. The heart of everyone picked up the rhythm of Krishna De and közben Balaram's dance. folytatódott a tánc. And they continued dancing. Kṛṣṇa szép, sötét színű, Balarám fehér, mint a hold, Beautifully dark. Balaram is white like the és moon. valamikor Balarám mögé volt, valamikor Balarám elé volt.
Sometimes they crossed each other's és path. úgy nézett ki, mintha néha a hold elbújt a felhők közé, néha kijött a felhők közé. Sometimes it looked like the moon is hiding behind the clouds, and sometimes it comes out from the clouds. Akkor a fülbevalók nagyon szépen lebegtek, lehet úgy is mondani. All the earrings were beautifully floating. De ugyanúgy minden ritmusban, minden extázisban. Everything was in rhythm and ecstasy. Nagyon szépen, ritmusosan szóltak a bukacsengők. The ankle bells were singing rhythmically. Elbűvölő táncokat táncoltak, és kettő testvér. The two brothers were charmingly dancing. Valamikor énekeltek, valamikor játszottak hangszereket. Sometimes they sang, sometimes they played the instruments. Valamikor nagyon gyorsan mozogtak. Sometimes they moved rapidly. És valamikor olyan rágákat énekeltek, ami még senki nem hallotta soha. Sometimes they played such ragas that was never heard before. És akkor ez a boldogság, az csak fokozódott és fokozódott és fokozódott. Joy was just flooding, overflooding. Az ő kezüknek a mozgása nagyon gyönyörű volt. The movement of their hands was Az ők wonderful. a lotuszlábának, a testnek, a szemöldöknek a mozgása. So the movement of their... Végül annyira elbűvült mindenkit, They were so a charming. közönség, aki ült, nem pislagták. Kitágott szemmel így állt, így. És mindenki egyformán ezt csinálta, és csak néztek a táncot, pislogás nélkül. Their movement charmed the audience so much that they were just witnessing the dancing without blinking. Jai Shri Radha Shama Sundar ki jai. És a kígyó király, aki a hipnózisnak a mestere, The snake king, who is the master of hypnosis, ő is el volt bűvölve, és ő is így nézte a táncot. was also charmed, and he was watching the dance. Ugyanakkor odajött a misztikus istennő, So the mystic goddess came, aki elbűvülésnek a istennője, who is the goddess of charming, és ő próbáltam mindenkit elbűvölni Kṛṣṇának a csodálatos táncával. She tried to charm everyone with Krishna's Ő a wonderful dance. prémának a hugója. A prémának A hugója. Hugo. Hugo. Hugaja. She's the little sister of Prema. És a elbűvölő hálóját kidobta, hogy mindenki belekerüljön ennek a táncnak, a elbűvölésnek. And she threw out her charming net to catch everyone with this dance. A táncok, a zene, énekek, mindenkit elbűvölte. The dance, the music, the songs was charming everyone. De az történt, hogy ő is belekerült ebbe a hálójába. What happened is she fell also in this very same net. Így végül, amikor már meg is izzadtak, Kṛṣṇa és Balarám, akkor megálltak. So that's when they started to externally sweat. Krishna and Balaram stopped. És mindenki el volt bővölve, ezt még sose látták. Everyone was charmed. They never saw such thing. Nekik is már az ékszerek, a ruhájuk így rendetlen lett Kṛṣṇa Balarámnak. Their ornaments, jewelry, and dresses became scuffed. Egymásra támogasztva álltak egymás mellett. They were standing, they were leaning on each other's shoulders. A Baladev letörölte a gyöngy cseppek, izzadságcseppet homlokáról Kṛṣṇának. Baladev wiped the sweat drops from the forehead of Krishna. És a fiatalság büszkeségével Kṛṣṇa szólt a barátokhoz. And with the pride of youth, Krishna addressed the Kedves barátaim, friends, dear friends, ó erdő teremtményei, all the creations of this forest, drága Vrindávan erdő,
dear Vrindavan forest. Most már ti láttátok, hogy mi táncolunk nektek, Kṛṣṇa és Balarámmal, You have witnessed me and Balaram dance csak azért, hogy teljesítsünk a ti vágyatokat, just to fulfill all your desires. de most szeretnék megkérdezni tőletek. But now I would like to ask you, Légy szíves, please, őszintén mondjátok nékünk, tell me honestly, van-e valaki három világban, aki jobban, aki hozzánk egyenlő? is there anyone in the three worlds who is equivalent to us A ének, tánc, művészetben. in the arts of singing and dancing? Most rátok bízunk, ti legyetek a bírók. I entrust you to be the officials. Valaki tudja ebbennek minket legyőzni? Could anyone defeat us in this? Ismertek valakit? Do you know anyone? Meg tudjátok nekünk ezt mondani? Could you tell us? Hogyha igen, akkor mutassatok meg, ki az, aki nálunk jobb? If yes, then show. Who is it that's better? Akkor jöjjön ki, és mutassa meg a saját művészetét. Let them exit and show their own arts. Hú, minden kisfiú és állatok, akik ott voltak, és méhecskék elkezdtek kiabálni, ordítani. Every little boy and animals and bees were there and they started yelling. Nem, nincs hozzátok egyenlő. No, there's no one comparable to you. Senki nem tud hozzátok összehasonlítva lenni. No one could be compared to you. És olyan hangosan és lelkesen erről elkezdtek kiabálni, And they were yelling so nincsen veletek egyenlő, nem lehet veletek hasonlítani. Olyan boldogan enthusiastically. elkezdtek Kṛṣṇa Balarámot dicsérni, They started to glorify them so ecstatically. hát mindenki ott volt, állatok, gópák, méhecskék, Animals, the gopas, the bees, hogy ez a hang and this sound elkezd terjedni három világban. starts to spread throughout the three worlds. És ez az örömteli hang elérte a Vajkuntát. So this joyous sound reached Vaikunta. És a Vajkunton az Úr Náraján ül, And on the Vaikuntas, Lord Narayan Trónuson. is sitting on the throne. a Garuda társaságában, Lakshmi Devi társaságában és a mások, Company of Garuda and Lakshmi Devi and others. és akkor elérte őt ez az extatikus zaj Vrindavanból, And this ecstatic sound from Vrindavan reached him. akkor hirtelen így komolyan ül, So now he's sitting very seriously. őt a hang Vrindavanból, Sound comes from Vrindavan. akkor extázivel kezdte mosolyogni Started to hirtelen. smile ecstatically. A többiek nem is értették most, mi történik. The others didn't understand what's happening. Akkor Arjuna, aki Kṛṣṇának a legközelebbi barátja, Arjuna, who is Krishna's closest friend, könnyeikkel szembe, ami már patakzanak a szemeiből, a gyönyörű lotusz arcán, with flooding tears on his lotus face, a páva kis hangjával elkezdte kiáltani, nem bírta már kontrollálni magát. with his peacock-like voice, he started to yell, Kṛṣṇa Balaram ki jai! És akkor még egyszer mondta, Kṛṣṇa Balaram ki jai! one more time. Hú, hát összes, aki ott volt, azon a lelkesek voltak, és mindenki egyszerre, Kṛṣṇa Balaram ki jai! Kṛṣṇa Balaram ki jai! És akkor olyan lett, mint egy felhő, ami dörömből, nagyon hangos, akkor egyre jobban elkezdte terjeszteni, és akkor elkezdtek körbe-körbe futni, tehenek, megöröltek, körbefutottak, pávák elkezdtek futni, akkor madarak elkezdtek repülni körbe, állatok elkezdtek hemperegni a porba. So everyone started to run around, the cows, the birds, all the bugs and the bees, all the animals, they started to roll around in the dust and go crazy all over the place. Teljesen kontrolláló boldogság eluralkodott mindenkin. The uncontrollable happiness started to overflood everyone. Gyorsan, aki tudta, szaladt a barátjához, hogy megöljenek egymást. Everyone who could, they ran towards their friends to hug.
És egyszerre csak megint odaért ez a zaj a Vajkuntára. And at once this sound again reached Vaikuntha. Az Úr Narayan felugrott a trónusról. Lord Narayan jumped up from the throne, Égnek emelte a kezét, raised his hands, és még hangja kiabált. Kṛṣṇa Balaram ki jai! he had this deep voice. Ilyen hatása volt ennek a táncnak. That's the effect of this dance. Aztán kijött a Madhumangal, ugye megnézem, mit tartotta. Banán a kezébe. Madhumanga came out A jobb kezébe banán, with bananas in his bal right kézzel hand, támasztva a Sridámra. and on the right hand he was leaning on Sridham. Kedves Kanai, Dear Kanai, mondta Madhumangal, Madhumanga said, ez az én rendkívül erős szeretetem iránt, my especially strong love for you, és hogy a neveltségemet megőrizve, and a jó neveltségemet ugye megőrizve, just ami My- az én brahminikus természetemhez tartozik, just living up to my good Brahminical nature, good parenting. nem fogadom el ezt a kihívást, ki nálad lehet jobb, I won't take this challenge, who could be better than you, de ugyanakkor tudnod kell, but you should know, ha nem az én brahminikus, misztikus lelki hatalmam, if it's not my Brahminical mystical power, akkor te meg a Baladev enélkül you and Baladev without, csak képesek lettek volna így járkálni, mint a kacsák, you would, without this, you would have only be able to walk és azt like ducks, énekeltek, és olyan, mint a kacsák hápolása lett volna. and your singing would be just like the singing of the ducks. Hú, ez nagyon tetszett mindenkinek, ezt Everyone mindenki really liked nevetni. this. They were laughing. Nevetni, de nevették a Batóról, a Madhumangáról. So they were laughing at, Valaki, Bató, fogták a sikáját, húzták, valaki pulling his shikas. hasába ujjal így dugták, Somebody was valaki a dótiát stiffing his rángatta. fingers in his stomach. Someone was pulling on his dhoti. De utána But kijött a after, Sridám. Sridham came. Kedves Kanai, Dear Kanai, kérlek, hallgass meg az én igaz szavaimat, please listen to my true words, ami a te táncra és énekre vonatkozik. which refers to your dancing and singing. Az igaz, hogy közöttünk nincsen, aki tud ebben veled versenyezni, It is true that amongst all of us, there's no one who can compete with you. de ugyanakkor az minden alázattal szeretnék neked mondani, But at the same time, with all humility, I would like to tell you hogy neked kellene azért valami hálát megmutatni még valakinek. that you should also express some gratitude towards someone. Nem illik átlépni valaki az idősebbnek a fején, It's not appropriate to step over the head of the elderly azzal, hogy nem akarsz elismerni, hogy tőle kapsz ezeket az órákat, meaning that you don't want to acknowledge that you're receiving these órákat, igen, tanuló. classes. Amikor ezt hallották a gópák, When the Gopas heard this, akkor csendbe lették, they became silent. a madarak, akik ott voltak, rögtön odafordították a fejüket Sridámra, The birds who were there turned their heads towards Sridham. az őzékig felemeltek a füleit, The deers raised their ears, és mindenki próbálta elkapni Sridámnak minden szavát. and everyone tried to catch Sridham's every word. Én nagyon jól tudom, I know it very well, hogy te rendszeresen fogadod tanításokat, that you naturally take all these, practically, regularly take all these teachings a táncnak és a zenének az én nővéremtől. of singing and dancing from my sister.
kedves Kṛṣṇa, ez nem igaz? Nincs igazam? Dear Krishna, isn't it true? Ez nem igaz? Isn't it true? Hogy éjszakánként elkülönült helyeken te találkozol vele, és kapsz tőle utasításokat Sri Radhikától és az ő szakiktól, That every night you meet them in secluded places and you receive instructions from Sri Radhika and her Sakis. és hogy ott elfogadsz tőle ezek az artisztikus művészetet, And there you receive this artistic, ami már számunkra ismeretlen. and there you receive from them this art that is unknown for us. Hát te Brijbászi vagy, Brijbászi híres királynak a fia, You are a Brijbasi, a son of a famous Brijbasi king. és te tényleg félsz, hogy te is hogy úgy fogsz látszódni, mint egy közönséges ember? And you're afraid that you will seem like a commoner? Szégyelsz attól, hogy mi megtudjunk, hogy te nem vagy független? Are you feeling ashamed that we will find out that you're not independent? Mert ne te is tanulsz valakitől táncolni? Because A gurútól? Also learning to dance from someone? Ezért csináltál minden éjszakánként nagyon türelmesen, Therefore you did every night very patiently, hogy a mások sose ismerjenek meg, hogy Srimati Radhikán nálad sokkal művészetesebb. in order to ensure that no one recognizes that Srimati Radhika is a lot more artsy than you. A zene művészetben? In the arts of music. Kedves Szaka, mondja tovább Sridham, Dear Saka, Sridham continues, így ez minden számításba véve, én azt gondolom, acknowledging everything, I think hogy neked kellene, nem kell úgy olyan büszke lenni, that, de mi előttünk. that you shouldn't be so proud in front of us. Ezt most te hallottál, amit én mondtam, You've heard what I said, és hogyha te azt gondolod, hogy igazam van, and if you think that I'm right, de akkor a kezeiddel irítsd meg a homlokodat, then touch your forehead with your hands. és ezáltal elismerve az én nővéremnek a felsőbbrendültségét, Thus acknowledging the superiority of my sister és az ő barátnőknek is. and her girlfriends. Ez az én válaszom a te kihívásodra. This is my answer to your challenge. Nagy zaj lett utána, gopák között, mikor Great ezt noise hallották. continued amidst the gopas. Elkezdtek mosolyogni, He started to smile. nevetni, Kṛṣṇát kinevetni Laugh at elkezdtek. Krishna. Akkor, kiderült, They found out hogy mégse ő a legjobb. that Krishna isn't the best. De Kṛṣṇa nagyon-nagyon értékelte a kritikát. But Krishna really valued criticism. Ez a kritika iránt sokkal nagyobb örömet neki okozta, mint a védáknak az imái. But this criticism gave him much more joy than the prayers of the Vedas. Így eleresztve fejét a mellkasra, Thus hanging his head down on his chest, nagyon szép, és akkor közben haja is így szét volt így a széltől. it was very beautiful. His hair was blown by the wind. Igen. Akkor igen, és akkor így összetette a lotusz, ez mi? Okay. Tenyerét, és akkor felemelte a homlokához. Put his lotus palms together and raised them to his forehead. És könnyek álltak a szemeibe, His eyes were flooded with tears. és a mellkasa nagyon erősen felemelkedett és leengedett az extázistól. And his chest was lifting and rising and going down from the ecstasy. Így emlékezve Préma gurúra,
and remembering Prema gurúra, remembering Prema Guru, szakadozó hangjával, a nagy szeretettől és alázattól with a voice faltering from love and humility, következőt mondta: he said the following: mindent, ami Sridham mondta, én elfogadom, mint igazság. Everything that Sridham said, I accept as truth. Az ő nővére eredeti, Úr Nárajának eredeti energiája, His sister is the original energy of Lord Narayan, aki felhatalmazza az összes élőlényet ezekkel a tulajdonságokkal, képességekkel. who empowers all living entities with these potencies and attributes. Ez az egy kinyilatkoztatás, fő igazság, a szentírásoknak a fő titka feltárása. So this revelation is the prime truth of all scriptures. Ezért ajánlom tiszteletet az ő isteni testvérlánynak, Therefore, Gandharvikának. I offer my respects to his divine sister Gandharvika, Aki saját barátnőkkel együtt tanít engem tánc, ének, nem engem, a félisteneket tánc és ének művészetének. who with his own sister teaches me for the arts of Nem mi, félisteneket. teaches the demigods for the arts of singing and dancing. Ezért mit mondhatom én magamról, aki annyira jelentéktelen személyiség? Therefore, what can I say for myself who is so insignificant? Ezt hallva, Hearing this, gopik, the gopis, gopi gána, gopi csapat, ezt mikor hallották, the group of the gopis, when they heard this, felrobbant. they exploded. Jai Radhe, Jai Radhe, Jai Radhe, Jai Jai! Kiáltották. És egész Vrindában, a dombokon, mindenhol kiterjed ez a hang. And the hills of És Vrindavan, minden, ami mozgó, nem mozgó, mindenki hallotta ezt a szép dicséretet. everything moving and non-moving was hearing this Így, glorifying. amikor végül visszatért ez a vízhang, And then the echo asked back, egyik gópi ezek között, ami teljesen el volt merülve, one of the gopis who was fully absorbed abban, amiről hallotta, about hearing, akinek az elméje olyan, mint a méhecske, about whose mind is like a bee, hogy el volt hogy hallgatta Kṛṣṇa-Balaram táncáról, as she was listening the story about Krishna and Balaram's dance, akkor elkezdte kérdezni. started to ask, Miért Sri Kṛṣṇa és Balaram olyan csodálatosan néznek ki? why do Sri Krishna and Balaram look so wonderful? Miért olyan szépen néznek ki, csodálatosan? Why do they look so uniquely beautiful? Szóval így természetesen a Kṛṣṇa-Balaram a legcsodálatosabbak, Krishna and Balaram are the most wonderful, naturally. és a gopik is And the gopis. csodálatosak, akik azért éltek, hogy mindig elégedetté tegyenek az Úrat, Who live to satisfy the Lord always, és akiknek a szomjasságát, a transzcendentális szomjasságot Kṛṣṇa-Balaram iránt nem lehet kioltani. and whose transcendental thirst for Krishna and Balaram is inextinguishable. Ezért, amikor vége lett ennek a történetnek, When the story finished, akkor nagyon szomorú lettek az arcok a gopiknak. all of their faces went sad. Nem baj, It's not a problem, mert utána rögtön kezdenek a következőt. because the next story continued.
Jai Shri Radha Shama Sundar ki, Jai Srila Prabhupada ki, Jai Nitai Gaura Premanande Hari Bol.